Sziasztok! Amint azt tudhatjátok jó páran, akik látták a múltkori bevásárlós, illetve menütervezős videómat, ott említettem a videó végén, hogy részt fogok venni majd egy ilyen kovászolós, kovászkenyér, kalács készítő workshopon, és amúgy nagyon sokan írtatok a kommentekbe, hogy biztos, hogy majd nagyon fogom élvezni ezt az egész kovászolást, meg hasonló, úgyhogy már úgymond ennek a támogatásnak is nagyon örülök. És azt mondtam ugye abban a videóban, hogy mindenképpen mesélek majd erről a workshopról, illetve amikor már itthon vagyok, és én sütöm, készítem, dagasztom a kenyeremet, akkor abból is mutatok majd pár jelenetet, úgyhogy ennek eljött az ideje. Először is röviden a workshopról mesélnék csak, ott csak fotókat készítettem, tehát abból fogok bevágni majd ide párat magam mellé, mert ugye nem szerettem volna videózni, hogy egyrészt ne zavarjak másokat, vagy hogy legyen időm figyelni arra, hogy mit mondanak és mit is kell csinálni, de azért pár fotót csináltam. Most még itt előre leszegezném, hogy ez nem szponzorált tartalom. Én is ugyanúgy fizettem a workshopért, amin részt vettem, de ettől függetlenül úgy gondoltam, hogy szeretnék róla mesélni, mert hát ha más is szívesen megy hasonló ilyenre, vagy kezdene bele esetleg kovászolásba. A workshopon az úgy nézett ki, hogy amikor odaértünk, már be volt gyúrva a kalácstészta és egy kovászos kenyér. Viszont nekünk kellett ezeket megformázni és megmintázni, mielőtt ugye sütésre került sor. Ezeket a technikákat mutatta meg, és utána, miután ezt megcsináltuk, akkor volt az, hogy az elejéről bedagasztottunk egy kenyeret, mert ugye mondta, hogy amit most dagasztunk, azt ugye nem tudjuk rögtön akkor kisütni, ami ugye érthető, és ezért gondolta, hogy akkor úgymond kétféle technikát is tud így mutatni. Ezáltal ugye én a workshopról távoztam egy kisütött kaláccsal, egy kisütött kovászos kenyérrel, illetve egy még kisütni való kovászos kenyérrel. Fantasztikus lett a kalács, tehát én szerintem még ilyen finom kalácsot nem ettem életemben, de a kenyér is ugye nagyon jó lett, illetve amit még a workshopon kaptunk, az konkrétan egy ilyen kis tasakban penge tartókával, hogy ugye kényelmes legyen, akármilyen mintát is, vágást szeretnék ugye a kenyérre csinálni, hogy az biztonságos is legyen, és akkor van egy ilyen kis tartókám, és ezek úgymond idézőjelben ajándékok voltak, ugye azáltal, hogy befizettem a workshopra. Amit a workshopon kaptam még, az konkrétan kovász, és ez ugye tegnap volt ez a workshop, úgyhogy őt a mai napon meg fogjuk majd etetni, hogy egy jó pár nap múlva tudjak belőle esetlegesen kenyeret sütni, amit majd láthattok ebben a videóban. Illetve konkrétan kaptam 1 kiló fehér kenyér lisztet, őt amúgy a Celli támogatja. Ha emlékeztek még, talán a Vlogmas ideje alatt, igen szerintem, akkor dolgoztam egy ilyen liszttel, de az egy liszt keverék volt, tehát ahhoz elvileg a recept szerint csak vizet kellett volna hozzáadjak, vagy kell hozzáadjak ahhoz, hogy ugye kenyeret tudjak sütni, és hogy hát az egy nagy kudarc volt. Annak a lisztnek a fele amúgy megvan még, úgyhogy szerintem ez alatt az időszak alatt, amíg ezt a videót forgatom és veszem fel hozzá az anyagokat, azt is megsütöm még egyszer, és esetleg tanulva az előző hibákból remélhetőleg most egy jobb kenyér fog kisülni belőle. Szóval fantasztikus élmény volt ez a workshop, 6 órás workshop volt, konkrétan készült ott az oktató limonádéval, teával, kávéval, frissen sült kenyerekkel, amihez voltak mártogatósok, úgyhogy nagyon jó hangulat volt. Tehát én csak ajánlani tudom, hogy akár ezen is, ezt szívesen belinkelem, még akkor is, hogyha nem támogatja ezt a videót, de nekem ez egy nagyon jó élmény volt, hogyha valakit érdekel, hogy min is vettem részt. Nem tudom, hogy amúgy ti vettetek-e már részt hasonló workshopon, és hogy az milyen élmény volt, hogyha voltak jó élmények, vagy akár rossz is, írjátok meg kommentben, mert lehet, hogy ugye másokat is érdekel esetleg. Én természetesen Budapesten vettem ezen részt, de ha jól emlékszem, ő Győrben, meg Debrecenbe is jár, de most nem vagyok benne 100%-ig biztos, de a legtöbb workshopot azt itt Pesten tartja. Egy kicsit a kalácsról vágok be nektek ide felvételeket, hisz azt ugye itthon kóstoltuk mi is csak meg, mert ugye ott épp hogy kisült, tehát még langyos volt konkrétan, amikor elhoztam. Nagyon finom volt tényleg, és még ma is egy nagyon kicsi darab van még belőle. Még ma is annyira finom, puha, és pedig csak konyharuhába raktam bele, nem akartam zacsiba rakni, hogy akkor meg olyan szikkat lesz. Nagyon jó, úgyhogy ennek
Tehát tényleg nagyon örülök a kalácsnak, nem tudom miért annak örülök jobban, mint kb. A kenyérnek. És a workshopon lehetett venni ilyen kis kenyértartó tasakokat, és hát természetesen vettem, mert hogy ilyen cukirókás. Úgyhogy ezt megvettem. Ez egy ilyen kisebb félkilós kenyér fér bele, és akkor mutatok a kenyérről is felvételt még, amíg egyben volt, meg amikor beleszeltünk, hogy lássátok, hogy is nézett ki, de már csak egy nagyon kicsi darab van belőle, amint azt láthatjátok, és ezért is pont jó az, hogy ma meg kisütöm azt, amit ugye tegnap kaptam, így félkészen úgymond. Úgyhogy ezt láthatjátok majd, hogy ezt a kis bebugyulált, ő eddig a hűtőben volt, most vettem csak ki, és egy picit hagyom még itt a pulton, és most bekapcsolom a sütőt. Az első felét a sütésnek azt ilyen gőzöléssel csináljuk, tehát berakok egy kis edényt, amiben vizet rakok, és úgy fogjuk sütni, és utána fél időnél kiveszem azt a kis edényt, és sütöm addig, ameddig le nem jár az idő. Azt fogjuk csinálni, hogy ezt ugye ki kell borítsam természetesen ebből a formából, meg konkrétan ezt a kis tartókát is, úristen, nem jut eszembe a szakajtó, megjegyeztem valamit, szóval ezt a kis tartókát, a szakajtót, ezt is így kaptam, tehát hogy ezt innentől kezdve tudom használni erre a kis kovászos kenyereimnek a kelesztésére. És akkor vágok rá valami minimálisat, mármint én nem fogok ilyen, nem tudom, milyen tyúklábakat, meg virágot, meg hasonlót rávágni. Tehát most örülök annak, hogyha egy ilyen határozott vágást tudok rajta ejteni, mert a tegnapi sütésnél is nem mertem én olyan nagyon mélyen vágni, tehát ő még bele kellett, hogy vágjon, hogy biztosan ugye szépen kinyíljon. Tehát ebből is látszik, hogy erre úgy rá kell érezni, hogy mennyire mélyen kell ugye megvágni a kenyeret, hogy biztosan ugye szétnyíljon szépen. Szóval a mai napon ez fog történni, vagy hát nektek most így a videónak ebben a részében, hogy ezt a kenyeret kisütöm, illetve megetetjük őt, majd még kitalálom, hogy milyen neve legyen, mert a régi kovászunknak is, amit már évekkel ezelőtt megöltünk, neki Józsi volt a neve, szóval neki is valami fantasztikus, frappáns nevet fogok adni, és akkor ő lesz a hűtőben. Erről fog szólni ez a videó, ez egy elég hosszú bevezető volt, ez egyáltalán bevezető volt. Na mindegy, szóval ezt a videót igazából ennek a kovászolós, kezdős időszakomnak szánom, és majd későbbiekben, hogyha sütök kenyeret, azt szerintem inkább így a miket ettünk videókban láthatjátok, de gondoltam így az elején, amikor megsütök egy-két-három kenyeret, szeretném így egy külön videóban dokumentálni, így legalább nekem is megmarad majd, hogyha nem tudom, egy év múlva vissza akarok tekinteni rá, hogy hol tartottam akkor, és remélhetőleg egy év múlva is tudom ezt még folytatni, mert tényleg nagyon jó, ugye sokkal egészségesebb, és tényleg nagyon sokan írtátok, hogy ti is már nagyon régóta kovászoltok, és hogy imádjátok, és bízom benne én is, hogy egyrészt életben tudom tartani, és tudom nevelgetni, és hogy lesznek sikerélményeim a kenyérsütéssel, úgyhogy süssünk kenyeret! Na hát el is készült, most egy picit vártam, hogy hűljön, hogy meg tudjam fogni. Lehet, hogy nem a legszebb, de megmondom őszintén, nekem itt az elején, meg lehet, hogy végig, nem is ez a lényeg, hogy nem tudom milyen gyönyörű mintája legyen, mert ugye most is így, hogy ugye én azt gondolom, hogy viszonylag mélyen vágtam, ugye nem lett annyira ilyen mély ez a megnövekedés, viszont nagyon finom ropogós, nagyon jó illata van, alul van, hogy itt egy picit megrepedezett, tehát lehet, hogy legközelebb csinálok azért valami kis mintát még itt a másik oldalára is, biztos, ami biztos, mert ugye a tegnapi kenyerem az nem repett meg alul,
Én ezzel az állapottal jelenleg elégedett vagyok, mert nagyon jó illata van, nagyon jó ropogós, és érzem azt, hogy nem tömény, tehát bízom benne, hogy megkelt, és nem nyers belül. Na de megvárom, míg ugye teljesen kihűljön, és akkor vacsinál mutatom is felvágva, és meg is kóstoljuk. Sziasztok! Folytassuk akkor a kis kovászos kalandjaimat. Azóta, hogy sütöttem azt a kenyeret, amit láthattatok az imént, azóta legalább egy 3-4 nap eltelt, és egyszer már etettem a kis kovászomat, és direkt úgy etettem, hogy a mai napra úgymond felhabosodjon, és egy kicsit kezdjen visszaesni, mert hogy akkor elvileg jó az állaga. Amit tudok, hogy elrontottam az előző kenyérnél, annak ellenére, hogy szerintem amúgy tök jó lett, még hogyha meg is repett, de nagyon finom volt, nem volt nyers a belseje, tehát ez a lényeg. Az az, hogy amin ugye sütöttem, nem volt bent a sütőben, miközben ugye felmelegedett a sütő, ezáltal ugye hideg volt a felület, amire ugye ráraktam a kenyeret, szóval ezt most nem rontjuk el. Majd amikor oda kerül a sor, hogy kisütöm a kenyeret, amit ugye a mai napon bekeverek, akkor erre majd mindenképpen oda kell figyelni. Na de ne szaladjunk ennyire előre, mert a mai napon annyit fogunk csak csinálni, hogy begyúrjuk és bedagasztjuk a kenyeret, hogy ugye tudjon utána éjszaka a hűtőben állni, hogy holnap reggel, valószínűleg egy kicsit korán reggel, kisüssem, és hogy lehessen belőle ugye reggelizni. Na, lassan 4 óra elteltével elérkezett az a pont, hogy kivegyem ugye ebből a kis kelesztőből, és kirakom a pultra, és egy kicsit meghajtogatom, és utána mehet is a szakajtóba további órákat kelni, ami azt jelenti, hogy egy picit még hagyom így a pulton, a szakajtóban, 1-2 órát, és utána berakom a hűtőbe, hisz ugye csak reggel szeretném majd kisütni.
Na hát, amint láthattátok, csodálatos lett ez a kenyér, ez egy fokkal jobb lett, mint az előző, amit kisütöttem. Nagyon örülök annak, hogy ez most már ugye a második kenyér volt, amit én kevertem be, és sütöttem ki, és hát tanulok a hibáimból, tehát ez tényleg nagyon sokat számított, hogy ugye ez a tepsi, amiben ugye beleraktam, ez már ugye meleg volt. Amit még most is ugye szerintem nem jól csináltam, az az, hogy milyen szögben vágok bele fent a kenyérbe. És szerintem ezért van az, hogy tehát nem fent nyílik szét, hanem már rögtön így lekonyul, vagy nem tudom, értitek-e, mire gondolok, mert szerintem a videón látszik, hogy rögtön úgymond leesik, ahogy így megvágom, és ezáltal például most is utólag kellett még, azt mondta amúgy a workshopon is az lett mondva, hogy egy 3-4 perccel azután, hogy beraktad a sütőbe, még mindig tudsz javítani, és én is ezt csináltam, hogy amikor láttam, hogy ismételten ilyen nagyon egyenesen akar sülni, akkor vágtam rá még egyet, és ezért láthatjátok azt, hogy lett egy plusz szája, de ez kellett is neki, mert ezáltal meg alul nem repett meg egyáltalán. Úgyhogy nagyon örültem a végeredménynek, és ezt a kenyeret amúgy egy reggelire vittem barátokhoz, mert együtt brancsoltunk igazából náluk, és akkor én vittem ezt a kenyeret, és mindenkinek nagyon ízlett, úgyhogy nagyon örülök neki, és konkrétan ott is maradt a fél kenyér. Szóval süthetek majd megint, de ez nem is probléma, mert megkelt a kovász ismételten, úgyhogy ebből tudok, ha nem is ma, de holnap sütök ismételten egy kenyeret. Úgyhogy én nagyon örülök ennek a kis folyamatnak, ahogy ez alakul, és hogy tényleg látom azt, hogy mi az, amit esetleg másképp kell csináljak legközelebb. Amiben biztos, hogy fejlődnöm kell, az az, hogy hogyan vágom meg a kenyeret, hogy mennyire merem megvágni. Mert most is a tetejére raktam ilyen kis csikokat, aztán azok úgy jól bezáródtak, szóval azt is még mindig mélyebben kell vágjam, csak ugye nem merem, mert azt se akarom, hogy nem tudom, így szétmegy a kenyér. Na mindegy, szóval gyakorolni kell, ez a lényeg. Amit még ebbe a videóban mindenképpen belerakok, hogy még egyszer egy ilyen kenyeret megmutatok nektek, illetve ugyebár mondtam, hogy van még egy múltkori cellis lisztkeverékem, amihez ugye elvileg csak vizet kell rakni, és azt is itt a következő napban ki fogom sütni, hogy lássuk, hogy most jobb lesz, mint múltkor. Hát a múltkorinál csak jobb lehet. Szóval itt tartunk most, és remélem, hogy a videó végére tényleg látszik egy kicsit így a fejlődés, hogy hova tartok, és hogy mi is lehet ebből az egészből. Én eddig nagyon élvezem, mert egyszer sem volt az, hogy nyers lett a kenyér, vagy hogy kőkemény, tehát mindig meg lehetett enni. Nekem már ez siker. Úgyhogy tényleg nem mindig arra megyek, hogy most hogy néz ki, hanem hogy meg is lehessen enni. Úgyhogy egyelőre ennyi, de nektek nem sokára érkezem a következő sütéssel. Akkor a mai napon megpróbáljuk újra elkészíteni ezt a lisztkeveréket a cellitől. Ehhez ugye elvileg csak langyos víz kell, semmi más, 500 g ebből a lisztből és 300 g langyos víz. Össze kell keverni, hagyni kell állni, hogy egy kicsit dagadjon. Inkább azt fogom figyelni tényleg, hogy mennyire dagad meg, vagy hát kell meg a tészta, és csak azután fogom megformázni és berakni a sütőbe.
Tehát én ilyet szerettem volna sütni ebből a lisztből, és hát ilyen lett. Fogalmam sincs, hogy itt mit rontok el, de nekem ez a lisztkeverék nem jött be. Így legalább most el is fogyott, de sajnos ezt ismételten ki kell dobni, mert ez kőkemény. Úgyhogy erről nem is akarok tovább beszélni. Szerencsére van kovászom, úgyhogy holnap sütök egy normális kenyeret. Sziasztok! A mai napon most már talán harmadjára, keverek be saját magam egy kenyeret, illetve hát dagasztok be egy kenyeret, és ezt a kenyeret, ezt a holnapi nap fogom ugyebár reggel ismételten kisütni, és viszem a barátnőmhöz, és mondtam neki, hogy ne készüljön semmi bonyolultabb ebéddel, az legyen, hogy ebédre ezt a kenyeret tudjuk megkóstolni, úgyhogy ha csak hideget eszünk hozzá, az is tökéletes. De ugye szeretném neki is megmutatni, hogy hol tartok, és hogy milyen élmény ugye kovász kenyeret enni. Úgyhogy ez most már a harmadik alkalom lesz, és szerintem ezzel úgymond be is fejezem azt, hogy megmutassam nektek, hogy a kenyérsütéseim azok hogyan alakulnak. Majd a végén mindenképpen nézzünk egy ilyen legelső kenyér eredményt, meg a mostani kenyérnek az eredményét. És amit majd még fogok csinálni mindenképpen, az az, hogy ugye mindig, amikor etettem a kovászt, és esetleg amikor nem sütöttem kenyeret, de ugye akkor leszettem a kovászt, ami felesleges, és azt átraktam egy külön tárolóba. Ugye ez lett tanítva, hogy azt semmiképpen ugye ne dobjuk ki, hanem azt gyűjtjük egy ilyen kovászmentő kis edényben vagy üvegecskében, és most összegyűlt egy ilyen 3-4 adag, ami azt jelenti, hogy ebből tudok sütni ilyen lepénykenyeret. Szószos csirkét fogok csinálni, hogy akkor ahhoz kisütöm ezt a kovászmentős maradékot, ugye begyúrom ilyen lepénykenyérre, és akkor azt fogjuk elfogyasztani, így akkor az sem fog kárba veszni, és akkor egy kicsit látok valami mást is, mint kenyeret. Na de akkor ne haladjunk annyira előre, csináljuk meg akkor most ezt a harmadik kenyeret, és lássuk, hogy hogyan sikerül.
Hát sziasztok! Amint láthattátok, vagy hát remélem, hogy átjön a videóban is, az az, hogy szerintem ez a harmadik kenyér sikerült a legjobban. Itt most tényleg mindenre igyekeztem jól odafigyelni, illetve amit észrevettem az az, hogy inkább az vált be számomra jobban, hogyha éjszakára hagyom a hűtőben pihenni a már úgymond bedagasztott kenyeret. Ha tényleg úgy mindenre odafigyelek, hogy a sütő hány fokon van, hogy meleg, az a tepsi, amiben ugye belerakom, hogy jó helyen vágom meg, ha bár ezt a vágási technikát, ezt még mindig gyakorolnom kell, nagyon nem tudok még úgy egyszerre húzni egy normális csíkot, de szerintem ez is idővel fog jönni, de én azt gondolom, hogy talán ez a harmadik kenyér tényleg így díszítés szempontjából is sokkal impozánsabb lett, hisz ugye most raktam bele még ilyen plusz ilyen kis vágásokat, tényleg nagyon, nagyon szép lett, és nagyon ízlett szerencsére barátnőmnek is. Úgyhogy én nagyon élvezem ezt az egész kovászolást. Tény, hogy tényleg oda kell figyelni arra, hogy ha megkelt ugye a kovász, akkor azt levenni, azt átrakni, tehát hogy ugye odafigyelést igényel, de így az elmúlt, most már tényleg lassan 2 hét úgymond megtanított erre, hogy erre odafigyeljek, és azóta, hogy ugye ezt csinálom, kenyeret nem is vettünk, ugye ilyen tortilla lapokat, azokat fogok továbbra is venni, mert ugye szeretjük reggelihez, vacsorához is, tehát azért nem az lesz, hogy már nem veszek ilyeneket, de szerintem kenyérterén biztos, hogy most már csak ennél maradunk. Ha csak nem egyszer tudod, megkívánunk egy kiflit, és azt még annyira nem tudok csinálni, vagy bármilyen más pékárút, de így ha rendes kenyérről van szó, akkor biztos, hogy már csak sütni fogom. Amit lehet, hogy még nem mondtam, és most megmondom őszintén, nem emlékszem, de majd max kivágom ezt a szöveget, hogyha már mondtam. Ha meglátjátok ezt itt most, akkor most halljátok először. Ugye most ilyen celli lisztet veszek, celli fehér kenyérlisztet, és ugye kerestem, hogy hol tudok ugye ilyenhez könnyen hozzájutni, és szerencsére van a közelünkben egy ilyen Eco Family, és ott veszem, ott meg lehet venni, és 350 forint. Ugye most egy sima liszt, amit nem tudom, a Lidlben lehet venni, az ugye ilyen 200 forint körül van, vagy 200 forint alatt. És amúgy tök érdekes, hogy néztem a Cellinek a honlapján, ott drágább a liszt, hogyha megrendelem. Szóval nem tudom, hogy ez hogyan működik ez a rendszer. A lényeg, hogy most voltunk múltkor az Eco Family-ben, ezért vettem is, mert amúgy konkrétan egyet már el is fogyasztottam, ezt, amit még ugye kaptam a workshopon. Úgyhogy most itt van egy ilyen, 1 kiló, meg van még 1 kiló, biztos, ami biztos. De azt gondolom, hogy most már elég felvezető volt ehhez a részhez, meg így a videó vége felé. A lényeg, hogy akkor ma ilyen kovászmentés lesz. Ugye egy teljesen másik üvegbe rakosgattam át a kovászt, ami mindig ugye így felhabosodott, és esetleg nem sütöttem kenyeret. Úgyhogy ma ebből fogunk csinálni lepénykenyeret, amit hozzáadunk az liszt, egy nagyon kevés víz, egy pici só, semmi extra, hogy egy kicsit ilyen keményebb tésztát kapjunk, amit ugye ki tudok nyújtani, legalábbis így képzelem el a recept alapján. A lényeg, hogy ebből szinte szerintem mind fel is lesz használva, úgyhogy most csináljuk ezt meg a mai ebédünkhöz, és akkor utána búcsúzom is tőletek.
Na hát ez is elkészült. Nem lett annyira puha és ilyen légies, mint ahogyan ugye a recept írja, és azért ez a saját hibám, mert kevesebb kovászom volt végül, mint amit gondoltam, hogy van, és már a lisztet kimértem, és elkezdtem beleönteni, és akkor vettem észre, hogy ez egy kicsit kevesebb lesz, és ezáltal ugye inkább egy picit ilyen ropogósabb lett az állaga, ettől függetlenül ugye meg lehetett tenni, tehát nincsen vele semmi baj, de majd legközelebb jobban odafigyelek arra, hogy annyi lisztet merjek ki, amennyi kovászom van. Valamiért azt gondoltam, hogy ez már lesz annyi, hisz ugye 4-szer már raktam ide bele ilyen kovász maradékot, ugye, na de mindegy, a lényeg, hogy jó lett, megettük, úgyhogy én ezekkel a képsorokkal zárom is ezt a kovászos, kalandos videót, remélem, hogy tetszett, és esetleg, hogyha ti még nem kovászoltok, akkor kedvet kaptatok hozzá, vagy hogyha ti is ugye csináljátok ezt, akkor esetleg jöttek vissza emlékek, hogy nektek is az eleje az nem ment ugye flottul. Most már úgy nagyon örülök, hogy a kenyér ez tényleg úgy jól sikerül, úgyhogy biztos, hogy fogok még sütni. Annyi, hogy most már azért ezeket a kenyérsütéseket, azokat inkább így a miket tettünk videókban láthatjátok, de gondoltam, dedikálok ennek a pár hétnek egy külön videót, hogy hogyan is alakult. Ha tetszett a videó, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk akkor, sziasztok!